Tisztelt Színasz tagság, örülök, hogy ezen a lehetőségen keresztül is meg tudlak szólítani benneteket, és önmagában nem csak egy új kommunikációs eszköz igénybevételéről van szó, hanem arról a helyzetről, arról a helyzet felismerésről, amely a szakszertek vezetésében inkább előtérbe kerül, hogy minden olyan eszközt bevessenek, amelyekkel szólni tudunk hozzátok. Sajnos ebben a rohanó világban nagyon kevés mód van arra, hogy beszélgessünk egymással, pedig ebben a helyzetben, amit kialakult körülöttünk az elmúlt időszakban, azt igényli, hogy igenis sokszor forduljunk hozzátok, és ne csak ti forduljatok mi hozzánk, hiszen elsősorban a mi feladatunk az, hogy megkeressünk benneteket, a problémáitokat összeírjuk, összegyűjtsük, illetve az eddigi eredményeinket, vagy a jelen helyzetet megpróbáljuk elmondani nektek, hogy hogyan kellene fölkészülni, mit kellene másképp csinálni, és hogyan kellene a szakszereteknek megújulni. Igenis, azt hiszem, meg kell újulnunk, hiszen az új munkatörvénykönyv változása egy olyan kihívással állítja szembe a szakszereteket, amely sokkal radikálisabb, egy sokkal szigorúbb működést, és egyben egy nagyobb kihívást is jelent. Valóban az a szakszereti megosztottság, amelyet sokszor a szakszereti tagok megfogalmaznak, lehet, hogy az új helyzetben pozitív irányban fog változni. A Színasz mindig is, én azt gondolom, hogy élen járt a tisztségviselőivel és a tagságával együtt abban, hogy komoly eredményeket tudjon fölmutatni, hiszen az elmúlt években most már 2 ízben is reprezentatívakká váltunk, de hogy ezt az eredményt megőrizzük és sikeresek legyünk, további lépéseket kell tennünk, és éppen ezért nem csak arról van szó, hogy a kommunikáció minden eszközét bevetjük, hanem arról is van szó, hogy egy új szakszereti struktúrában, egy új működési modellel kell ezeknek a kihívásokkal megfelelni a ti elvárásaitoknak. Ez azt jelenti, hogy az eddigi módszereket kicsit továbbfejlesztve, több teamben, sokkal szélesebb körben próbáljuk bevonni az embereket. Nem csak arról van szó, hogy mondjuk egy elnökség bizonyos időközönként tárgyal, a bizalmi testület, mint legmagasabb döntéshozó fórum meghozza azokat a döntéseket, amelyek a működéshez szükségesek, hanem olyan tímeket, olyan csoportokat működtet, amely a leghatékonyabb abból a szempontból, hogy a kommunikáció minden eszközét igénybe veszi, egyrészt akár az interneten túl, a Facebook vagy az egész más olyan jellegű csatornák, amelyet mind jobban igénybe vesznek, és talán jobban a fiatalokhoz is el tudunk jutni. Illetve a másik ilyen fontos szempont, hogy az eredményeket szinte azonnal tálalni tudjuk. Hiszen nagyon sok problémaként került a szakszereti tagoktól megfogalmazásra, hogy újságból vagy egyéb más csatornákból kell megtudni azt, hogy éppen milyen tárgyalásokat folytat ez a szervezet. Most pedig arra készülünk, hogy egyrészt felkészült tisztségviselőken keresztül rendszeres találkozókat szervezzünk, és az éppen aktuális eredményeket, az aktuális tárgyalásokat, ami azt gondolom mindenkit foglalkoztat, tájékoztatást tudjunk adni. A kihívás ebben rejlik, hiszen tudjuk, hogy a kollektív szerződés lejárt után van egy átmeneti megállapodás, ennek tartalmát, ennek mögöttes részeit nagyon sokan szeretnétek tudni, erről közvetlenül fogunk tudni adni tájékoztatást, illetve hát mindenkit foglalkoztat, hogy mi lesz május 1 után. Mi lesz abban a helyzetben, amikor a Budapesti Közlekedési Központ szélesebben benyúl a BKV-hoz, illetve elvesz feladatokat, munkavállalók kerülnek át, illetve mi lesz azzal, ami a újságkirdetésekben, illetve a médiában is megjelenik, kiszervezni kívánják az autóbusz ágazat egy részét vagy nagy részét. Ezek mind olyan kérdések, amelyekkel a munkavállalók azzal szembesülnek, hogy felmerül bennünk, hogy a munkahelyük nincs biztonságban. A szakszereteknek pedig az a feladata, hogy ezeket a félelmeket mindenféleképpen minimalizálni tudja, illetve be tudjon vonni benneteket az információtokkal, a kreatív ötleteitekkel, tudjuk egymást segíteni, hogy ezeken a tárgyalásokon majd, ami a változásokat hozza, meg tudjuk felelni, és igazán mindenki úgy tudja ezt megélni, hogy nagy változások nem történnek. Persze lehet, hogy egy más működésben, más követelmények között kell elvégezni a feladatunkat,
de mégiscsak van egy közösség, mégiscsak van egy szakszert, mégiscsak van egy érték, amit azt gondolom mi magunk teremtettünk meg, azáltal, hogy nagyon sok rendezvényt, nagyon sok olyan megmozdulást szerveztünk közösen, amelyen azt sikerült elérnünk, hogy egy olyan közösség alakuljon ki ezen a területen, Cinkotán, ami azt mutatja, hogy igenis van bizalom a szakszert iránt, és nyugodtan bármikor bárki kritikai észrevételeket is meg tudjon fogalmazni, azért, hogy ezeken a változásokon sokkal jobban keresztül tudjunk menni. Igenis, én azt gondolom, hogy beszélgessünk egymással, sokat találkozzunk, és próbáljuk meg magunkat elhelyezni ebben az új rendszerben, és megfelelni együtt közösen mindazoknak a kihívásoknak, amit közösen tudunk, mint eredményt remélhetőleg felmutatni, hiszen mindenkinek van családja, gyermeke, mindenki szeretne megfelelő körülmények között élni, de ha magára marad bárki is, akkor én azt gondolom, hogy ez nem fog tudni megvalósulni. Tehát bízzunk egymásnak, és bízzunk abban, amiben eddig is közösen le tudtunk tenni feladatokat, és nagyon sok támogatást kaptunk tőletek. Most mi arra készülünk, hogy a további támogatásotokra számítva minél többet, legalábbis a közösség erejénél fogva megpróbáljunk visszaadni, és változatlanul a bizalmatokat fent tudjuk tartani, illetve az eddigi bizalmatokat pedig meg tudjuk köszönni. Én köszönöm, hogy meghallgattatok bennünket, és a különböző csatornákon, elérhetőségeinken bármikor keressetek bennünket, rendelkezésre állunk, szolgáltatunk, mi voltunk, vagy vagyunk, és leszünk a CINASZ közlekedési szakemberek.